Elközben meg kell nézni az időt, hogy állunk. Fél egy. 8-ig van még időm. Úgyhogy jók vagyunk. Viszont a házba lepakolom az éket. Now that the town's current is better, I can access the house's attic again. Azt mondja, hogy látogassuk a padlást, menj a ház garázsába. Jó, mind a kettőt meg kell nézni. Előtte azt mondja, hogy ugye a Thermaltake az lőszerkészítéshez van, azt írták, a lőpor is, elvileg ez is, és így jók vagyunk, többi maradhat. Menjünk először a padlásra, menjünk a padlásra. Jó, és akkor elvileg az itt volt bent a fürdőbe. Tök érdekes, hogy a padlás a fürdőszobán keresztül vezet. És igen. Thermaltake, hát akkor mindegy, még egyszer kirakjuk. Pierre készített zenéje. I thought it was lost since the moving in. I love that music. Na, kaptunk még zenét. Nothing. Jó, van itt zene. My lava lamp. I love it. Pierre probably hid it here, out of reach. Can't believe he'd think it's just a passing trend. Poor guy never understood anything about home decor. Lol. This suit. I was in the attic with him when everybody disappeared. I remember wearing it, but we just had one. Jaj, mert mindenki eltűnt. Albatrosz. Radír, lol. Én nem volt suliba. Használt radír, ez nem tudom milyen cucc. Honey, I finally finished my restoration project for this arcade machine. And I've got a challenge for Szóval you. egy kihívásom számodra, tudom, hogy szeretsz egy jól. So try to beat my best score. You will win something I'm sure will bring back good memories. Aha, meg kell dönteni a rekordot. Érd a legmagasabb pontszámot a Trident Z játékban. Sínek kapcsolása A, általános megálló X. Általános megálló, az mi a fasz? A zöld színű vonat jön. Föl. Piros. Ja, hogy van ilyen? Ó, hát ez kurva jó. Oké. Piros. Jön egy sárga. Az a sárga. Az milyen kék? Ja, kék. Medium phase. Kék. Zöld. Az mehet végig, hogyha minden jó. Várjál, lassításba, de mert meghalunk. Sárga az elvileg jó, zöld az jó. Piros.
kék. Jó, az piros. Az ott jónak tűnik. Bazd meg. Jó. Az ott kék lesz. Az baj. Piros, ez mehet föl a kéknek meg. Az baj. Az baj. Ja. Hard phase. Baj van. Bajlandó van. Nagyon nagy bajlandó van. Áj, nem látok. Bassza meg a kutya. Jó, az jó, az jó. A sárga, a sárgát azt le kell kapcsoljuk. Szopjatok le, hát ez mi? Ember, hát normális. Ajaj. Eddig jó. What? Azt sem tudom, mi történik itt, emberek. De jó Isten. Ó, az piros volt, de jó. Piros. Nem normálisak ezekben. Áj. A kék az mehet le. Piros fel, jó, az így tökéletes. Gyerekek, ez mi a pöcs? Hát összetört, hát kit érdekel? Sárga. Mert ez rossz helyre ment be. Ember, azt se tudom, mi történik. Ez kibaszott szopás. Nem, ez így nagyon szar. Alig kell már pedig. Az anyádat. Ez tök szemétség, bazd meg. De majdnem meg volt. Hú, de köcsög egy játék ez. Na, húzzál már bele. Hülye vonat. Sineket kapcsolgatni bele, mint egy idióta, Istenem. Nem baj, akkor is megcsinálom. Úgy szépen oda be. Sárga. Mehet oda. Lentre. Úgy. Helyedre. A kék az mehet oda lentre. Médium, az kell neked, médium, majd jó, maxibatsz megint. A zöld az fölfele. Semmi dolgom nincs vele. Hát a sárga az mehet lefele. Ez az. Ó, bazd meg! Jó, azt el is basztam. A büdös picsába ilyen baromságot bazdja berakni. Come on. Hát de... Anyád, ez ilyen egy ökörjátékot. Istenem, bazd meg. Hú, kretén az a játék.
Micsoda zöld? Na, sárga. De az zöld. Hát ez hülye, na mindegy. Sárga jön elvileg. Kék. Zöld. Sárga az, annak lefele kéne menni. Az meg. Oké, a piros elvileg jó. A zöld az fölfele mehet. Azaz. Jó, addig jók vagyunk. Zöld. A kék az majd lefele megy. Jó. Ilyen egy paraszt egy... Bazd meg! Ilyen egy mocskos, egy paraszt egy játékot. Fúj! Fúj, bazd meg, fúj! Oké, zöld az mehet arra végig. Oké, sárga, hát a sárgát azt el kell térítenem lefele. De undorító, a zöld az megint oda föl megy majd, a sárga az oda és úgy, ez az. Az meg nem egyszerű. A zöld is ugyanarra, zsír. A kék az lefele. Fölfele. Lefele. Jó, azt elbasztuk, remek. Kapják be. Ez már full hardba megy. Azt. Ó. Jó, siker. Sikerült, találd meg Pierre ajándékát, de hol? De hol nézzem meg? Damn, you always know how to surprise me. Megfogás. Lézerjáték. Lézer. Ami rávarhatok a fegyver... Ó, a fegyverre. Fejleszd a fegyvered a kunyhóba, menj már picsába. What? Azzal gondolom felgyorsul a célzási idő, vagy nem tudom. Oké, úgyis menni akartunk a garázsba, úgyhogy az így tökéletes. Ez a vonatos egyébként, hát minigame-nek kurva jó a játékba így belerakni, de full rage game-nek minősül tényleg.
Jó pufa. Nem rossz. El lehet vele bohóckodni. Oké, nézzük csak, menjünk ki. Mennyi az idő? Ó, 4-2, bőven jók vagyunk. Na, félszerbe itt nekiállok hegeszteni. I could attach this laser to my gun, see if that makes me more precise. Király, még pontosabban fog lőni, akkor előbb tudom. Nice, hát ez nagyon jó. Oké, mentünk a garázsba. Nem is tudtam, hogy ilyen advanced cuccok lesznek. Jó ki lett találva a kame egyébként, azt kell, hogy mondjam. Itt a garázs. És már van áramunk. Oké. I almost never set foot in here. There's gotta be something. Egy szekrény. Ja, hogy az egy rejtett fal, vagy ajtó. Mi a szar az? Meg közben. Wow, a projector. Projektor. I thought I would forget its existence with my school years. What is it doing down here? Tényleg, miért van egy projektor? Azt mondja, hogy lehet a törvényavatása, Frank szülinapja. Azt mondja, hogy szekta ellopják a megszakítókat, a kém. A kémbejegyzés világító tornyot arra használták, hogy hallgassák a víz alatti tevékenységeket. A pincében lévő projektor képes átlátszó diákat vetíteni. Ezek szerint lesznek diák. Jó. Mi van még itt? Hát még találunk itt valamit. Semmi. Oké, menjünk csak ide be. What? What is that? I can't believe all this was under the house. A házunk alatt van. Küldetés frissítő. Fedezd fel az alaksort. Ebben nem látok szart se. Let's shed some light on this. Ó, ez a világítás. Igen. Devoted. Unknown signal. If you're listening to this, you are probably the person sent by the office to continue my investigation. Hivatal. At least I hope. Nem titkos ügynök vagy mi? My name is Matthew Banks, and I started this work about a year ago. Egy évet As csinálja stated in my previous reports, I infiltrated the lighthouse last month, but they just found out that a tape was missing, and I think they're on to me now. I used to borrow tapes during the night, but this time they noticed before I could bring them back. I didn't have time to use the new filtering machine, but I left the tape inside it. I hope it's safe there with you. Since I have to leave, I prepared the way for you, and I have regrouped all of my ongoing work onto 3 different boards, each including a guiding tape. Segítő kazettát The first one tartalmaz. gathers my studies on the audio signal coming from the oceanic floor, which was the reason our interest was piqued by St. Exel in the first place. The second board will give you more details on the local cult, whose believers call themselves the Devoted. The third board is about Operation White Medusa, which is probably why you're here now. Fehér medúza. We are now definitely forced to recognize that the village of St. Exel is the center of great political and scientific interest, as we first suspected. I hate to leave like this, but I'm afraid my time has come. During the last 2 weeks, the lighthouse had trouble acquiring new information from ashore. Apparently, some kind of technology has been jamming their signal. Is
there's some kind of expert trying to hack the operation? I'll leave it to you to find out. Hagyjad már. Ez tök izgalmasnak hangzik. Passports? Money from different countries? This man was not your usual. Hát ez valami titkos ügynök, igen. Különféle pénznemek, útlevelek. He was planning on leaving. Just wasn't sure when. Azért ez kemény. Új nyom, várjatok. Állj. Azt mondja, hogy... Azt mondja, hogy a világítőn arra használták, hogy hallgassuk víz alatti tevékenységeket. Van egy gépe, ja a kémnek a cuccai, van egy gépe, olyan titkosított kazettákat lehet hallgatni. Elhagyta a régiót, amikor észrevették. Beszarás. Ez nagyon jó. Küldetés, gyűjtsd össze a kém dokumentumait. Fedezd fel az alaksor. Elvileg van kazett. Jaj, ne! Elbasztuk. A kém. If you're listening to this, you are probably the person sent by the office to continue my investigation. Well, at least I hope. My name is Matthew Banks. I started this work about a year ago. As stated in my previous reports, I infiltrated the lighthouse last month, but they just found out that a tape was missing, and I think they're on to me now. I used the copy. Ezt ugye elmondta ő az előbb, úgyhogy ez nem, ez mi? What is this folder? Következő célpontjai. I'll study that during the night. A bit of reading always helps. Megfog, aha. Elraktuk a papírokat, menj aludni és tanulmányozd a kém dokumentumait. Egyelőre még nem Mi a pöcs? Ezek itt a anomália tanulmányozások, a vízhangok vagy mik? Ja, a jelek. Okay, szerez. In 1977, an ultra-low frequency sound was picked up by scientists south of the Atlantic Ocean. But no one succeeded in identifying the structural composition of this acoustic phenomenon, and many theories were put forward. Spy submarine, human aeronautical activities on the surface, or even tests of explosives resonating through the abyss. The case remained closed for 2 years until a second sound was recorded 2,000 kilometers from Namibia. Yes, sir. The subject worried specialists. The position of the two recordings suggests a movement of something. In 1984, the sound was picked up again several times around the Bermuda Triangle. Many countries decided to classify all information about this issue as confidential, and the general public was kept away. While tracking other countries' progress, our secret services discovered in '86 that the French government was particularly interested in the matter, and that they put in motion a special program called Rorqual, a scientific project mainly dedicated to the understanding of unknown oceanic noises. We then decided in 1987, based on what we found in the village of St. Exel, and considering that this last signal was recorded off the coast of French Brittany, that it made perfect sense for me to start our investigation here. During my time, I discovered a platform for listening and monitoring seismic activities at the heart of the lighthouse. Only recently, and thanks to an information trading deal I made with the cult, I got myself recruited there as a maintenance agent. It allowed me to find that the lighthouse crew is, in fact, following the movement of an object which turns out to be a French military submarine. So was it only a submarine that we tracked from the beginning? But its movements are inconsistent. How did it produce this noise that we regularly pick up? I copied a lot of tapes and left them inside the hideout, but they're all still encrypted. I was hoping to get more information from it, but I spotted a car in front of the house tonight, and it's clearer than ever now that my time to leave has come. Gyerek, ez nagyon király ez a sztori. Beszarás. Kurva jó.
In 1977, an Ne. ultra-low frequency sound was picked up by scientists Nem, out of állj. the... Nem kell. Már értem. Aha, és itt a következő. És ott a szalag. Infiltrating the cell in the heart of the lighthouse made me realize that the French government is very concerned about the development of the situation here in St. Exel. A White Medusa akció. As well as the growing anomalies observed in the population and nature are monitored in a sustained manner. They came to realize that if they do not act, this situation will eventually draw the attention of the entire country to St. Exel. I had, in my hands, documents detailing an operation called White Medusa, the purpose of which was to methodically isolate and capture everybody in the village. Mindig el kell fogni a Do they faluba. think that the people here are all sick or contaminated with something? Ja, azt hiszik valami járvány. This affair under the rug. They seem to foresee two possible scenarios for carrying out Operation White Medusa. Két lehetséges forgatókönyv. Coincidence, there are incidentally two events which attract almost all the population in the same place. The village festival, which takes place during a whole weekend, or a fair organized by the village school. I was able to reconstruct on the map the assaults considered in each of these possible scenarios. A large number of troops will be deployed, and they can easily prevent anyone from escaping by blocking the main accesses and roads. They will proceed using heavy trucks and toxic gas to control and direct the crowd toward them. The inhabitants of St. Exel have a Damocles sword over their head, but they don't know of its existence, nor when it will fall. De durva. A lakosságot így úgymond eliminálták innen. Mi ez a sztori, gyerek? Ezek meg a kultisták. Lokál kult, devoted. Aha, és ott van valami... Hát ez mi a lófasz? The Divine Entity. Ebbe hisznek. Nézzük csak a kazit. In many areas, the life in St. Exel has deteriorated sharply in recent years. Local studies tend to show that nature has adopted an abnormal behavior. Some species started proliferating more than before, while others suffered the opposite effect. Some animals became aggressive towards humans, and some bird species completely migrated and left the region for good. We've also seen a lot of upheaval in the behavior of inhabitants of the village and their health. Ultimately, it led to many people leaving, which left only the ones who didn't have a choice. A real change is taking place, and no one seems to understand where it's coming from. Additionally, these extraordinary happenings have been rumored in the region, which isn't improving the situation. The village has become a place of attraction for people bathed in pseudosciences, esoteric and the occult, to say the least. They now see this place as a central home to their mythology. One movement eventually took over the others and established itself as the popular cult, the Devoted. They managed to obtain this importance by being omnipresent in their protests. They vandalized sites in large areas surrounding the village, which made the local press very keen on showcasing them, and ultimately helped a great deal in converting more people to their cause. According to my research, it is governed by a certain Aurora K. I couldn't find a lot of information regarding her, but managed to steal some pictures by following her after a public meeting with the population. She built her movement on the belief in the existence of an abysmal entity which
would sow its harmful influence over the region and towards the inhabitants of St. Exel. To calm this underwater entity, they tirelessly seek the culprits for this curse. They unearth and send ashore on deteriorating ships coffins containing the bodies of people who have always lived here. If the boat returns and runs aground on the coast, the person and their family are pardoned. I haven't seen it yet, but it looks like they've shifted into high gear by sending people who are still alive to sea. These are just rumors, and people who go missing may have simply decided to leave the area. They never communicated their plans with me regarding the future of their protests, and I'm not sure where they'll meet yet. My theory is that they'll probably regroup either near the White Manor or the local church. Manor vagy egy church. Hát ez kemény, bazik, ez a szekta. Mit csinál? Ez elég szigorú. Oké, mi van még? Van nekünk még valami kazettánk. Pillanat. Sőt, itt van még ilyenünk is. Hát tényleg, ez ugyanolyan drága, ami karkötőben van. What the fuck? Ez tényleg ugyanaz a kő. Ennek itt nincs valami leírása. Utasítás itt van, de hogy nincs. Use the power switch to turn device on off. Press bypass switch to cancel the effect of the equalizer on the tape. Use this dial change the play speed of the type. Ja igen, ez a sebesség. Aztán van az 5-ös, az elvileg nem kell, van a 6-os, de view meter or volume, bocsánat. Meter display. Igen, a 7-es az frekvencia. Ez mi volt? Mi történik itt? Submarine? In danger? What was the lighthouse doing? Beszarás, bazd meg.
Nagyon durva, bassz. Mi a fasz? Azt mondja, vannak nyomok. A nyomokon belül más talán itt most nincs. A jel. Na itt van-e? Mi az a bloop? Azt mondja, egy ultra alacsony frekvenciájú hangot észleltek 1977-ben az óceánban. A következő 10 évben többször is észlelték, valami mozog az óceánon keresztül. A tudósok által felállított elméletek, kémkedés tengeralattjárón, légi közlekedési tevékenységek, robbanóanyag tesztek, állatok, ezek voltak ugye szondahang, következő oldalon. A Rorqual Project, világító torony hangforrás, tengeralattjáró akusztikus hullám, óceánfenék. Azt mondja, a tengerfenék tanulmányozására és védelmére létrehozott kormányzati kutató egység. Az egységtől származó minden információ rendkívül bizalmas. A világító torony rögzítő állomása fogadja a tengeralattjáró adásait. Ja, hogy értem, a tengeralattjáró kutatta, és az a világító torony laboratórium célja, valamit követnek az óceán fenekén, a kémet karbantartók vették fel, furcsa gépeket használnak a szeizmikus aktivitás tanulmányozására. Az utolsó jelet a francia partoknál Szent Exile közelében rögzítették. A francia kormány tudományos szobát hozott létre a világító toronyban. Világító toronyban áll egy szeizmikus aktivitást figyelő és ellenőrző rendszer. Hívő. Mit lehet tudni a szektáról? Azt mondja, Aurora Kay, a szekta vezetője, egy mélységes entitás létezésébe vetett hitre épül. Ezt az entitást azért tartják, hogy elterjessze a káros befolyását a régióban és annak lakóiban. Céljuk, hogy megtalálják a bűnösöket. Aurora Kay, a szekta vezetője kérdője, a fájdalmas entitás. Beszarok. Hol találkoznak? Kim úgy tudja, vagy tudta, hogy éjszaka a helyi templomban találkoznak, a hívők megszentségtelenítik Szent Exile Isten tiszteleti helyét azáltal, hogy szimbólumaikat festik oda, propaganda kazettáikat az általuk tisztelt szobrok lábánál hagyják. Templom szekta címere. Mit csinálnak? Hogy megnyugtassák a víz alatti lényt, koporsókat küldenek, amelyekben olyan emberek holttestei vannak, akik mindig is itt éltek. A koporsó zátonyra fut, az illető és családja megkegyelmez. Talán még olyan embereket is küldenek oda, akik még életben vannak. Emberek tűntek el, de lehetséges, hogy egyszerűen csak úgy döntöttek, hogy figyelmeztetés nélkül távoznak. Partra visszatért koporsó. Hívők hajója beszarás, nem normálisak. Természetben megfigyelt anomáliák. Természet most máshogy néz ki. A helyzet az egész ország... Micsoda? A helyzet az egész ország figyelmét magára vonhatja. Vannak furcsa növények, amelyek csak Szent Exile területén nőnek, néhány rendkívül fényes ásványt fedeztek fel. Egyedülálló növényzet, nagyon csillogó kövek, fehér medúza hadművelet. Gázellarcokkal felszerelt katonák repülőgépet és teherautókat használtak a támadás során. Célzott esemény. A francia kormány terve az, hogy elfogja Szent Exile összes lakosát, hogy vélekednek a lakosok a támadásra falu egyik különleges eseményért, például egy vásárra van betervezve, könyvgáz sokkoló és nehéz fegyverzetű csapatok bevetésével járó offenzíva beszarás. Oké. Érdekes lesz ez a sztori. Hogy ebből mi sülhet ki. Eddig jó pofának tűnik amúgy. Jóféle mentés, oké. Na hát akkor menjünk aludni. Át kell tanulmányozzuk ezt a aktát. Mennyi az idő? Egy csak 3:30, nem baj, nézzük. Gyorsan kipakolom a cuccokat.
Megszedtünk össze pár dolgot, ugye? Kirakom a törmeléket a radírral. És így jók vagyunk elvileg. Na, nézzük csak. És akkor ide kéne jönni. Aha, na hadd szóljon. Elvileg jók vagyunk. Let's find that antenna on the village beach. Jó, azt mondja, hogy gyűjts össze Alice hangos naplóját, és keresd meg az antennát a strandon. Jó, nézzük a hangos naplót. Ne hittél azért, Pierre, csak így hallottok emberi hangokat. Ennyi? Annyi a lószart. Zavart jelek. I finished reading the documents Matthew Banks had left for his replacement, who never came. Matthew apparently needed to join the lighthouse maintenance team to gain access to the Rorqual cell. To achieve this, he was forced to make a deal. The sect could help him get hired quickly, but in exchange, Matthew would have to pass on the information obtained once there. He didn't know why the cult was interested in all this, but he needed them, so he agreed in order to continue his investigation. Matthew knew that the Rorqual cell used a specific radio frequency to communicate with the outside. Just before his departure, he discovered that the cell could no longer connect to this very frequency. The radio worked well, but the signal of this wave was scrambled, which prevented transmissions. It looked like sabotage, but who was behind it all? A member of the lighthouse team? Another spy? Only one thing was clear to him. If someone had wanted to disturb the signal, he would have gone through the big antenna. Aha, szóval ez szabotás, értem. I always spotted it in the past. It is on the keys towards the beach. I just have to go there. Jó, el kell jutnunk, oké, el kell jutnunk a partra. Védett házikóm. Ja, perc. I'm sure it's this giant blue rock under the house that must be responsible for our bubble that protects and keeps monsters away from our home. Ooh. The crate of rocks came with a bunch of analysis papers that probably had to be shipped with the set. I don't understand all this paperwork, but these rocks seem to have totally unexpected properties. I don't know if there is any connection between the monsters and this rock, and why it would have an effect on them and not me. De durva. Szóval a ház azért védett, mert az alassorban van egy ládakő kavicsunk lényegében. Kurva jó. Na menjünk, hát ez nagyon állat ez a sztori. Menjünk a strandra, azt mondja a játék. Baró nagyon. Na nézzük, hogy jutunk el a strandra. Most elvileg ugye újból 8 órától indulunk reggel. Ákullőszert nem hoztam. Elvileg pedig van. Ezt gyorsan felveszem, mert ha minden igaz, a ládába kraftolódik a lőszer. Azt írta a játék. Hát nézzem. És így van. 4 darab lőszerem lett, összesen van 8. A HQ lőszer elvileg arra jó, hadd nézzem. Kiváló minőség. Ja igen, ez a high quality HQ lőszer, high quality lőszer.
Maréknyi használható töltény, az végtelenített, aha, a high quality-val gondolom nagyobb sebzést lehet osztani, ennyi. Ezt igazából majd nem tudom, meglátom, hogy milyen fájtok lesznek. Legyen nálam, de egyelőre nem használom el. Azt mondja, hogy ami kell nekem... Bazd meg anyád. Jó, az a lézercélzó viszont baszó. Viszont kaptam is pofont. The access is condemned at the top. Okay. I love the atmosphere of the streets of the village with this staging. Too bad this is now linked to where my nightmare started. Csába. Completely locked. Jó, ez be van zárva. Ó, itt egy tábla. Nézzük csak. Ahead, Boisseau's Park in the beach. Egyenesen. Left, St. Exel's Church. Balra. Az egyenesen az... Mondjuk a nyilak felfele mutatnak, úgyhogy gyanít. The soldiers were perfectly organized and cut off all access. Aha. We had almost zero chance of escaping this mass kidnapping. Komoly. Like sheep in the dark. Katonai gépjármű itt van. I can still smell the perfume of stamps and papers. But no one will come to pick up the mail Itt a tonight. posta. Ahead, Boisseau's Park in the beach. Aha. Left, St. Exel's Church. Jó, akkor erre kell jöjjek. Lőpor. Két ajtó is van, ahogy látom. Hadd nézzem. Sárga, azért nem látom. Sárga, kék, fekete, fehér. Sárga, kék, fekete, fehér. Azt mondja, sárga, kék, fekete és fehér, és 220 volt. Oké, zsír. Ennyi volt a lényeg. Long time no see, Boisseau's Park. Park mausoleums were not spared by the cult either. Ja, ezek mecsetek. Beszeres. They are a real scourge for this village. Ez szektának a jele. Only one destination for you? My bag. Oké, szereztünk egy gombát. Mik vannak még itt? There's a thieving crow's nest right up there. As expected, Hát it has volt, hogy something in its valami... beak, but Micsoda? it will only leave its Ott nest egy if it appears kulcs. safe to do so.
Ott van egy kulcsi csőrébe a madárna. Anyádat. De ez mi? Hát ez mi ez a baromság? Mik ezek a katonák? Mi az tar ez? Hozzáteszem, ez marha egy baromság. De a lézercélzót nem érzem nagyon sokkal jobbnak. Jaj, furgonkulcs. If you manage to get my keys back, please call me at the number written on my truck. Mr. Levens. Mr. Levens, őrcső szerelő? Szerezd meg az ellopott kulcsot a madártól. Zsír. Aha, ő lesz a csőszerelő. I feel that the wind turbine is going to need a little help from me to launch. Sweet. It was enough to start the turbine. Jó, elvileg benyitottam a turbinát. Amongst birds living in the park, you will find the Kövess picatrix. I know you, you little flying thief. They keep their precious loot inside their beak, which makes it really hard to get them. To prevent such situations, scarecrows were installed by local farmers. Oké, azt mondja, hogy a gomba a sziklán nő rendkívül gyors. Igen, sirályak és varjak eszik meg. Az nagyon jó, mert az nekünk pont kell. Küldetés. Terítsd le a park varjait. És itt a varjú. Nagyon különleges madárfaj, furcsán vonzódnak a gombákhoz, könnyen megijed, fél a madárjesztőktől. Azt láttam is itt. Ó, ez mi? Itt egy madárjesztő. That will teach you to look at me suck. I don't think I can get used to it. Nézzük csak. Solve this puzzle and win a coin to use in George's workshop. Érméket fogok kapni. Oké. The prizes obtained do not engage the responsibility of George's workshop in the event of bodily injuries or even severe burns.